Nos, beszélgessünk ma a kifogásokról. Csapdát jelentenek a kezdők, ám kedvező esélyt nyújtanak a profi eladók számára. Ezek szerint a kifogások inkább jók, mint rosszak. Ha árukínálatuk folyamán nem él a vevő kifogásokkal, mindennel teljesen egyetért. Úgy semmit nem fognak eladni. Tudom, mindegyikük arról álmodik, hogy egy napon olyan vevővel hozza össze a sors, aki semmit sem kifogásol, és habozás nélkül megvásárolja a kínált terméket. Talán egyszer az életben ez is előfordul, de az a valószínű, hogy soha. Amikor az ügyfél komolyan érdeklődik valami iránt, kell is kifogást emelnie. Mik tehát a kifogások? A kifogások kétségkívül arról vallanak, hogy valójában mit akarnak az emberek megvásárolni. Úgy is mondhatnám, a kifogások az eladáshoz vezető biztos útjelzők. Csak tudjanak rá figyelni. Nézzék, a komolyan érdeklődő ügyfelek találnak kifogást. Sok eladó sajnos a személye ellen irányló fenyegetésnek véli, és azt gondolja, harcolnia kell ellene. Bizonyítania a maga igazát, bizonyítania az ügyfél tévedését. Hát ez nevetséges. Értsük meg, a kifogások pontos képet nyújtanak arról, mit akar az ügyfél megvenni. Vegyék tudomásul, senki nem akarja az önök termékét megvenni. Akármilyen áruról legyen is szó, senki nem azt akarja megvenni. Amihez hozzá akarnak jutni, azok az áruból származó előnyök. Nem a terméket veszik meg, hanem amit a termék a vevőnek nyújt.